Kicsit szokatlan az időpont, hiszen egy héttel hamarabb szokott általában a tavaszi tárlat nyílni. Azt reméltük, hogy ez az 1+7, amit adtunk az időnek, az tényleg egy olyan lehetőséget biztosít itt a hal közben, ebben a közegben, ahol 3 magángaléria is működik, ahol már tényleg tavaszi környezetben, kicsit lezserebben tudunk találkozni. Hát az idő ezt egy kicsit megcáfolta. De remélem ettől az a kulturális érték, amely együtt a Kölcsei Központban és ebben a 3 galériában megmutatkozik minden debreceninek, minden Debrecenben látogatónak örömére válik. Ez a cél, és az a cél, ami néhány évvel ezelőtt hangosan megfogalmazódott, hogy összefogással próbáljuk az értékeket még magasabb szinten megmutatni. Ez az idén is látszani fog, hiszen ha csak 10 évre tekintünk vissza a debreceni lehetőségekre, azokra a kiállítási helyekre, ahol megmutatkozhattak, ha csak a szűken vett pátriánk, a Debrecen művészei, vagy Hajdubiar művészei, akkor ma nem kell szégyenkeznünk, akár a város erejében jelentkező erőforrásokról van szó, akár a magánkezdeményezésekről van szó. Büszkék lehetünk erre, büszke debreceniként mondhatjuk azt, hogy itt Debrecenben a képzőművészet otthon van. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A tavasz 3 pillanata. Fázós ez a tavasz. Első pillanat. A Halköz galériában a fiatal pályakezdőként is karakteres Kuruc Petra fényeskedik. Szobraival, a személyiségével. Már tudja, hogy a szoborpaláston belül, mert emberi testet akar, a lélek van. Ezt a külső-belső hullámzást érzékeltetni művészi próba. Második pillanat. A Sestina Galéria 3 művész mutat be. Mi bennük a közös? Az, hogy túllátnak a valóságon. Csorján Merit és Komlódi Judit végső soron a valahol Dubuféből induló gyermekrajzot, a groteszkbe hajló figuralitást emeli vásznára, áttörve ezzel a valóság és álom határait. Súlyog Géza pedig a mítoszi eredőjű szépre, a jelben motívumban megtestesülő szimbolikus mesére esküszik. Harmadik pillanat. A Simonfi galériában Bura István szobrai és Földi Péter festmények grafikái láthatók. A festőként is önálló világú Burai a Húsvét szigetekre kirándult-e, vagy a festett arcú indiánok földjére? A rusztikus bazalt szobrai mellé idemelte színes kőtojásait, amit látunk termékenységünnek. Földi mítoszi föld szeretete, földvalósága ugyanarról szól, az organikus lét és benne az ember méltóságáról. Nincs negyedik pillanat, azaz mégis van. Mi magunk vagyunk, ahogyan rácsodálkozunk a tavaszi képzőművészeti seregszemle értékeire. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, őrizzék meg szellemi frissességünket!